rosszindulatú megjegyzések középpontjává vált. És kinek köszörülte volna nyerni egyik jó barátján, vagy éppen haragosán, attól függően, hogy kigúnyolni, vagy megleckéztetni akarta őt. Lássuk, hogyan tette próbára pletykás feleségét egy férj a népmesében. Ha valaki magára, vagy a feleségére ismer, az nem biztos, hogy a véletlen műve. Ez a favágó minden nap kiment az erdőbe fát vágni. Hazafelé pedig mindig betért a közeli kis kocsmába, hogy megigyon egy-két kupicát a nap fáradalmaira. Egyszer, amint hazafelé bement a kocsmába, összetalálkozott a komával, a sógorral, meg a szomszédokkal. Adja Isten, jó napot! Jó napot! De Jankó, tudod el, hogy a te feleséged egy olyan pletykás asszony, hogy még a környéken sincs olyan, de még a faluban sem találni párját? Jó, elismerem, hogy néha egy kicsi, sokat beszél, de a főszének párja nincs. De az én asszonyom pletykásnak lettétek is az. Az én Julcsám mindig csak az igazat mondja. Az én macskám azt se tudja, mit fántanom a pletyka. Az én Sárikám egy áldat jó asszony. Hát ide figyeljetek emberek! Egy nap alatt be fogom bizonyítani, ez egész falu asszonya, egyforma pletykát. Szeretnék mi azt látni? Fogadjunk! Azt mondja, egy liter borba, hogy hónap estére be fogom bizonyítani, ez egész falu asszonya, pletykát. Jól legyen. No, hazament Jankó, de egyes se szólt a feleségének. Este szép csendesen röpött. Jankó meg addig bevittek tojást a Dunna alá. Te Jankó, felszert teremtette a fajtádnak? Hát még most is abba az ágyba gupasztasz te. Hát már a hasadra süt a nap. Az emberek már rég elmentek az erdőre, te meg még itthon élsz. Eljasszony, én máma nem mehetek az erdőre. Olyan nagy dolog történt velem az itthaka, de nem merem neked elmondani. Hát mondd már, mi a felelt veled, csak nem szellemeket láttál. Rajtam még attól is rosszabb. Hát gyere ki már, hogy mi bajod. Eljasszony, nézd el, ezt folytom a De lepettel senkinek. Dehogy mondom, hát mióta a feleségedet sosem pletykáztam. A világért sem mondom már senkinek. Na menj csak nyugodtan az erdőre. Jaj, kinek mondjam? Jócsi, te, gyere csak ide, mondok neked valamit. Jaj, mi történt náluk az éjszaka? Micsoda? Jankó tojt. Tojt? Hát mi? Rendes tojás, tyúk tojás. Hát mennyi? Egyet, nem elég az. Jaj, szomszéd azt mondja, el ne mondja senkinek, mert Janka engem nagyon vár. Most mutatta a tojást éppen. Hát dehogy mondom. Hát tudja, milyen jó komán asszonyok voltunk még, ugye? Hogy egymásnak nem mondjuk el semmit, pletykát? Hát nem. Na Isten áldjon!
Hát tudja, milyen jó komám asszonyok voltunk, ugye? Hogy egymásnak nem mondtunk el semmit pletykát. Hát dehogy mondom, na Isten áldjon! Nász asszony, tudja, hogy mi újság a faluban? Dehogy tudom, micsoda. Még nem voltam máma sehol, nem hallottam semmit. Jaj, hát a kocsis Jankó tojást toj. Tojás, azt mennyi? Azt mondják, hogy 6-ot. No hát ez így ment egész nap. Haladt a pletyka az egész faluban. A nap végeztével Jankó ismét betért a kocsmába. Adjon Isten jó napot! Hát mi van, emberek? Miért néztek így rám? Miért bámultok így rám meg? Jankó, hát itt van? Hát itt, ott fölölendő. Azt beszélik a faluba, hogy ti 100-at tojtál. Ki is költöttél a csirkékkel, hogy 45 értsem, meg 45 kakak lett. Így meg pedig, hogy bezápolj. Beszélj! Hát lesz! Hát ide figyelj, emberek! Én csak egyet mondtam. Mondtusság volt, de 95-90 a ti asszonyotok tetszett hozzá. Hát egy nap alatt bebizonyítottam, egész falu asszonyok egyforma pletykán. Hát ide alig elmond. Mondok én valamit, én hazamegy, de úgy megverem a jújtját, hogy csak borzik. De ti ismerjétek meg most az asszonyaitokat, mert nem csak az én asszonyom pletykán, hanem a tiétek is az. Hogy aztán megverték-e az asszonyokat, vagy sem, azt én sem tudom. De az a hír járja, hogy árafelé még lámpással sem lehet